Sziasztok! Nagyon örülök, hogy itt vagytok velem. Ma abban fogok segíteni nektek, hogy megtanuljátok, hogyan mesélhetek el egy napot, a saját napi rutinotokat, méghozzá teljesen kezdőszinten egyszerűen. Na, készen álltok? Akkor vágjunk is bele. Szóval itt is a nagy kérdés. Hogyan tudod leírni a napodat magyarul? Elsőre talán ijesztőnek tűnik, de ne aggódjatok, a végére menni fog, ígérem. Lépésről lépésre haladunk. Tudjátok, a legjobb módja a tanulásnak, ha látjuk, hogyan működik a nyelv a való életben. Éppen ezért most megismerkedünk két új barátunkkal, Annával és Péterrel. Az ő egyszerű párbeszédükön keresztül fogjuk megnézni a legfontosabb kifejezéseket. Jól van, kezdjük a napot az elején, vagyis a reggellel. Lássuk, hogyan is indul egy átlagos nap Annának és Péternek. A párbeszédet Anna kezdi. Figyeljetek, próbálom lassan és érthetően mondani. Reggel 6 órakor ébredek. Hallgassátok meg még egyszer. Reggel 6 órakor ébredek. Na ezt most bontsuk is szét egy kicsit. Figyeljétek az ébredek szó végét. Látjátok ott azt a nyavajás K betűt? A magyarban ez a pici betű jelzi, hogy én csinálom a cselekvést. Tehát nem csak annyi, hogy wake up, hanem az, hogy I wake up. Így lesz az ébred, igéből az, hogy ébredek. Anna már is folytatja a reggeli teendőit. Figyeljetek! Felkelek, és iszom egy pohár vizet. Mondom még egyszer egy kicsit lassabban. Felkelek, és iszom egy pohár vizet. Itt rögtön két úgy igénk is van. Felkelek, vagyis I get up, és iszom, azaz I drink. Látjátok? Mindkettő arról szól, hogy én csinálok valamit. Ezt jelzi a végződésük. Jöhet a következő lépés. Gyorsan lezuhanyozom. Ez annyit tesz, I take a shower quickly. A gyorsan szó jelenti azt, hogy quickly. Hallgassátok meg újra. Gyorsan lezuhanyozom. A lezuhanyozom egy érdekes ige. Látjátok, itt a vége nem -k, hanem -om. Néha ezt a formát használjuk. Most még ne aggódjatok a szabályok miatt, a lényeg, hogy az om végződés itt szintén azt jelenti, hogy én csinálom. Tehát I shower, ez a fontos. Rendben, most pedig jöjjön Péter. Ő épp a konyhában van. Hallgassuk meg, mit csinál. Lassan mondom. Kávét főzök a konyhában. Ismétlem, kávét főzök a konyhában. Nézzük meg ezt a mondatot is. Kávét főzök, ez az, hogy I make coffee. A konyhában pedig azt jelenti, hogy in the kitchen. Figyeljetek meg a mélyban ragot a szó végén. Ez a magyarban nagyon gyakran azt jelenti, hogy in. Tehát, ha van a konyha, abból lesz a konyhában. Vagyis kitchen, in the kitchen. Ugye milyen logikus? Péter nem csak magának készít valamit. Hallgassuk csak a következő mondatát. Reggelit készítek a családomnak. Ebben a mondatban a családomnak szóra érdemes figyelni. A -nak végződés itt azt jelenti for, tehát for my family. A készítek pedig, na, emlékeztök a -k végződésre? Pontosan. Azt jelenti I prepare. És persze, ha már elkészítettem, meg is eszi a reggelit. Hallgassátok csak. Megeszem egy szendvicset és gyümölcsöt. Itt van két nagyon fontos dolog. Először is a megeszem ige. A megszócska az elején gyakran azt hangsúlyozza, hogy a cselekvést befejezem, tehát teljesen megeszem. A másik pedig a szendvicset. Látjátok a t betűt a végén. Ez a magyar tárgyrag. Ezt tesszük annak a szónak a végére, amire a cselekvés irányul, amit megesszünk, elolvasunk, megiszunk. Angolul ez csak a szórendből derül ki. I eat a sandwich. Magyarul viszont így mondjuk. Én eszem egy szendvicset. Szuper! A reggeli rutinnal már egészen jól állunk. De mi történik ezután? Lépjünk is tovább a nap következő szakaszára,
Jöjjön a munka és az este. Anna most azt meséli el, hogyan jut el a munkába. Figyeljetek! 8 órakor elindulok dolgozni. Autóval megyek a munkahelyemre. Mondom még egyszer, lassabban. 8 órakor elindulok dolgozni. Autóval megyek a munkahelyemre. Az első mondatból az elindulok azt jelenti I set off. A második mondatban pedig az autóval a kulcs. A mi-val rag gyakran azt fejezi ki, hogy with vagy by. Tehát autó autóval, vagyis car by car. Na lássuk, hogyan telik tovább Péter napja. Délben a kollégákkal ebédelek. Este 6 órakor érek haza. Itt a kollégákkal szót érdemes megnézni, ugye emlékeztek az autóvalra, a -kal és a -val pontosan ugyanazt jelenti with, hogy mikor melyiket használjuk, az a szó hangzásától függ. Ettől ne ijedjetek meg, a lényeg, hogy mindkettő azt jelenti, hogy valamivel. Tehát with colleagues. Az érek haza pedig egy nagyon-nagyon gyakori kifejezés, ami azt jelenti I arrive home. És végül hogyan ér véget a nap? Nézzük meg Anna estéjét. Figyeljetek! Vacsora után tévét nézek vagy olvasok. 11 órakor elmegyek aludni. Fantasztikus munka volt, végig is vettünk egy egész napot magyarul. Most pedig, hogy minden a helyére kerüljön, ismételjük át gyorsan, amit ma tanultunk. Most figyeljetek, mert elmondom az egész napi rutint egyben. Próbáljatok meg mindent érteni. Készen álltok? Reggel 6 órakor ébredek, felkelek és lezuhanyozom. Kávét főzök és reggelit készítek. 8 órakor elindulok dolgozni, délben ebédelek, este 6 órakor érek haza, vacsora után tévét nézek vagy olvasok, és 11 órakor elmegyek aludni. Most pedig te jössz, mert ugye a nyelvtanulás legfontosabb része a gyakorlás, szóval a mai kérdésem hozzád a következő. És te, mikor kezd fel? Próbálj meg válaszolni egy teljes magyar mondattal, az alapján, amiket ma tanultunk. Akár le is írhatod a választ a kommentekbe. Nagyon szépen köszönöm, hogy ma is velem tanultál. Sziasztok!